Nagy szeretettel köszöntök mindenkit ezen a jeles nyári napon, 2023. július 15-én a Kortárs Magyar Irodalom Kiadó jelentős eseményén itt Debrecenben, a Tímárházban. Debrecen idén a verslista tagjainak kiemelt találkozóhelye, kiadónk első születésnapja alkalmából. A városban megszálló tagjaink mellett örömmel üdvözöljük debreceni és Debrecen környéki listatagjainkat és hozzátartozóikat is. Rendezvényünk első részében egy szerzőpáros, Cégé Nagy Erzsébet, Tergyi és Nagy János, Jega közös kötetét ismerjük meg szerzőink tolmácsolásában, majd sor kerül ünnepélyes diátadókra, nem sokára lehull a fátyol, kiderül, ki kapja, vagy kik vehetik át a Kortárs Magyar Irodalomért díjat. Úgyhogy felkérem Cégé Nagy Erzsébetet, ki 2021-ben elnyerte a Kortárs Magyar Irodalomért díjat, és Nagy Jánost, ki tavaly vehette át több évnyi eredményes munkájáért a Barátok verslista plakettjét, közös a Két Világ című kötetük bemutatására. Parancsoljatok! Minden ember egyszerű és megismételhetetlen. A tulajdonságaival, az ösztöneivel, az örömeivel és a kalandjaival együtt. Paulo Coelho. Hát szeretettel köszöntünk titeket a közös könyv bemutatónkon. A kötött Cégény Nagy Erzsébet és Nagy János egy kötetben rendezett írásait, gondolatait, álmait tartalmazza Két Világ címmel. Itt szeretnénk köszönetet mondani a Kortárs Magyar Irodalom kiadónak a kötet szerkesztéséért és kiadásáért. Könyvünkben elbeszélések, prózai írások és válogatott versek olvashatóak. Ezekből osztunk meg veletek részleteket, folyamatosan felváltva. Az álomjáró ciklusból olvasnak fel egy pár írásomat majd. Itt nem mondom, ugyanabból a sorozatból valóak. Az éjszakai merengő. Sötét ronyként láncosan a házakra dobva fekete drapéria. Éjszaka van. A szél a szerelem földszaga ölel át. Járok a parton. A Tisza egybefüggően beavazva ropogós a hideg, ez a csend, szinte fájó. Távolabb egy-két hajléktalan, kezükben savanyú bor, leheletük messziről látszik. Elnyomom magam a járdától. Pillanatnyilag felfelé szállok, majd lebegek egy kicsit, aztán aláhullok, mint egy szárnyát vesztett repülő. Jól van ez így. Újra a régi vagyok, már nem utazom valahonnan valahová, mindig ugyanazon az úton. Minden rendben. A túloldalon tigyulnak a fények az ablakokban, a korán kelő munkába indulok álmos reflexei, az első kávé, az első, majd sokadik cigaretta a szájban. A szemek méredesek, kihallgatlanok. Majd új nap indul nem sokára, de még fog ez a part, magához láncol. Mi mindannyiszor, amikor csak erre járok. A folyóm, amely gyermekkoromat a búvóhelyen, nyugalmam szintele. Áttölel, magához láncol szerelmesen. Megsimogatva hozzáérek, és megsimogatom, ha tehetem. Beszélek hozzá. Mire rájönnék, hogy én ki voltam, már más is vagyok. Mondom, minden pillanatban változik az arcom, és talán nem is vagyok más, csak egy látomás. Bakancsom és éveim szüvei koppannak, ahogy lépek. Gondolatos sorjának bőszem, szavakul nem kell semmiből. Eszembe jut a nappal, így az éjszakában. Rányújtok tehát. A parfal korlátjára könyöklöm. Igen. Nappal minden elhagyott. Erőszakkal szakítják le rólam magukról az ajtók, a kútorok, az elhagyott tárgyak. Az idő jut eszembe, amely ugyanannak a dolgoknak csak az átváltozása. Hisz még élek, ebben a síkban is. Hány életem is volt, hány déjà-vu érzés kísért minden nap újra és újra. Tibettől Írországig, Indiától Magyarországig. Hisz újra jöttem. Ebben az időben hisz dolgom van még itt. Ám mint tündérei, angyalai kísérnek,
és minden elmúlt napot önmagam egy-egy szobájába zárom. Az ujjam rég a cigaretta, és megrebbenek. Sirály emelkedik lassan a jégpáncél fölé, megsikorul messziről egy villamos. A híd árnyéka rám vetül, a távolban Alsóváros sötét, süllyedt utcái hevernek. Vívódom. Arcok áramlanak felém, de nem érnek el hozzám. Arcok, mellkasok közelednek, egyre nagyobbak, majd szétszúzódnak hirtelen. Ez az éjszakai part körül vesz, elindulok. Az egyik kapuajban egy részek áttermettem, önmagába fordulva. Most hajnali 4 van. Megszaporázom a lépteimet, már fázom. Hóölő asszonyom és egy angyal őrködik felettem. Pengetem álmaim lantját. Egy távoli templom harangszaga töri meg a csendet, hátat fordítva a világnak. Valami nyugalom zuhan belém, unottan rág a szívemre, tényleg hajnalodik. Ahogy az éjszaka magára húzza a reggelt, 2 sietős alak halad el mögöttem, fázosan nyakukat behúzva suttognak egymásnak. Nézd már utána, hogy meghalt. Úgy látszik, hogy nem. Mert mit csinál? Sír. Tehát mit bír? Az elbeszélésem, amit ebben a könyvben rendettem meg, az már egy lepkötetemben megvan, de szerettem volna, ha egy nyomtatásban is megjelenik, ugyanis édesanyám emlékére írtam egy hajdúböszörményi Kovács mester unokájának égett története. Ebből egy kis részletet. A kislány, nevezett Szöszkének, egyre gyorsuló szívveléssel hallgatózott a szoba ajtó előtt. Mi történik már oda bent? Tette fel magának a kérdést. Édesanyja rosszul lett, leesett a székről, nem is tért magához. Előtte egy órával énekelték együtt Szöszkével az ókönyörgést meghallgatott édesatya egyházi éneket. Egy ideje már betegeskedett, de ki gondolta volna, hogy ennyire súlyos. Az apró lányka nagyon megrémült, mikor édesanyja lefordult a székről, minden előjel nélkül, s rögtön szaladt is kiabálva nagyapjájáért. A nagyapja 80 éves, de még elég erős ahhoz, hogy üsse a vasat, ugyanis kovácsmester volt, s a nagyház mellett volt a kovács műhelye. Most bent van a szobában az orvossal, de Szöszkét nem engedték be. Sírba várakozott. Az orvosnak már nem sok dolga volt a beteggel, csak a halál időpontját állapította meg. Az apró csenevész kislány lelkében akkora fájdalom tombolt, hogy napig nem tudott enni, aludni, csak sírni. Nem is értette, hogy temetés utáni toron másoknak hogyan csúszik le a torkán egy falat is. Már csak a nagypapája maradt neki, akivel nagyon szerették egymást. Ő vigasztalta, míg a széltől is óvta, s rá tudta venni a gyermeket, hogy az életnek haladnia kell tovább. Megosztották a munkát is egymás között, vagy papa főzött, vagy vasat ütött a műhelyben. Szöszke takarított és mosott. Ügyes lányka volt. Az édesanyja mellett sok mindent megtanult. 2 hónap telt el így, az árván maradt kislány nagyon sokat sírt. Egy napon arra ment haza az iskolából, hogy vendégek vannak a háznál. A nagypap egyik fia, Imre volt ott látogatóban a feleségével, Juliskával. Látott, hogy az asszony viszi a prímet a családban. Pedig elég gályosnak mutatkozott az asszonyság. Pufó, piros arcával és terebélyes testével, aminek következtében elég nehezen jár. A látogatás célja pedig az volt, hogy meghányták, vetették egymás között a nagypapa és a kis árva helyzetét, és úgy döntöttek, oda költöznek hozzájuk, és gondoskodnak róluk. Persze, a nagypapa házáért és az elhunyt házrészért, valamint annak ingóságaikért. Az öreg kovácsmester belement az egyességbe, gondolván a kis árvára, hogy mégiscsak jobb lesz neki úgy, ha nem egy öreg. Most neked írom, csak a szél suttog 100 szerelmi vallomást. Sehol se vagy. Milyen üres a világ nélküled. A nap alkonyi fényben én veled vagyok, hozzád érkezem. Minden fázos pillanatban, gondolatban átölellek. Szinte magamra húzlak. Összetörnek közben az utak, de néha csak a csikorgó fékek a semmibe löknek.
Most dőj bennem hátra, lazulj a házak, a szobák rólad zokognak. Illatot kísér, visszhangok ezek a kelengülő űrben, s talán egy könnyed csók, néhány kitárszágú ölelés szerelmez. A fény és az árnyék játéka a falon, hisz minden vers eredete a tiéd. Közben alkonyodik. Az esten sökérben áradnak a fák, csillagok vándorolnak a parttalan űrben, majd a hajnal köt falára ébredünk szeptemberi reggelre, sóhajtunk a nyár után, és sóhajunk madárként leveg a szélben. Mint elkúszta a vonatfügy, csókod még az ajkamon éget, majd a hajnal harmadával ébredek, bennem megtaláló helyem, fészkemet, hol álmokhoz bújok, szemet szememben megtalál, az emlékezések már nem kísérnek, mert a süllyedt városok is alusznak, és mi vándorlunk felettük, hol összeér a tenger, az ég, szárnyalunk is, és aki élt, nem hiába élt. Továbbiben az idő, de most az éber álom félhamárja rajtunk. Majd kaput nyitok a belső szobák kék csendjére, a parázsló napokra, a szerelem örök titkaira, a gyermekkor délutának csendesen játszó magányára. Most ébredek, vastagon rám tátszik ez a világ, őszi estéket őriznek az utak, kart karba öltve, gyermekesztendők bukkannak fel, az emlékek, mint pici amulettek lógnak. Az ablakon kívül kint csak az elhagyott világon, ismered simogatáson, félszáz éven minden rezdülését, verseink lapjait, ahogy a szél sodorja szét, s mint feszes indák fonodnak derekadra mondatok, a kimondott szavak ebben a kerengőben. Csak a szív lőttet, csupán az oldon templom jut eszembe, hol majd összeadjuk egymást, egymást a szótlan szavat. Az előbbi elbeszélésem édesanyám emlékére íródott, és ehhez kapcsolódik két anya versem. Kórházban. Gyűrt lepedőn térkép a tested. Keresztek ütnek kínzó sebet szemeimben. Kezembe veszem légies karot, ujjaim végig szánkóznak víras sínek puszaságában. Hajót. Nem tudom, hová futnak, visznek, nincs eleje, vége. Belevesznek szürke messzeségbe. Emlékek izzanak, mint bíbor folyókban lekedem dendrium. Szemeidből vártüskét repített felém, melyek gerendává érnek bennem mindig, mikor ott hagylak. Fehér mezők között nincsenek virágok. Csak a ma nyögött perceid ülnek magányos ablakpárkányokon. Űr. Mint aláhullott száraz mag, bebátkozottam rőtre, mint aláhullott száraz mag, bebáhozottam rőt avar alatt. Szememben kihunytak a csillagok. Anyám, a föld alatt vagy, ott. Torkomban szavak fuldokolnak, ki nem mondott sikoltó csendek. Most érzem csak igazán, mennyire szeretlek. Zsírodan ragyog a fejfa, Isten szemének villanása. Úgy égeti megárkult bőrmet, mint perselő napfény érett búza mezőket. Hiába múlnak napok és évek, hiányzik féltő érintésed. Gyermek szeretnék lenni újra, ringatóznék, öletbe bújva. Havas papír napok. Tudod, tedd vázában virágot, hisz álmaink virága ez, mely nem fakul, lassan beteljesül a szerelem szobáink körén. Ablakomban ez a szemernyi kék, ez a téli világ, hisz minden rólad beszél. Az éj szoknyát sejnes nezét idézi. Most. A havaslombok tördelik a csókodat, s jeleket írok körbe. Nevükön nevezem a megnevezhetetlent, havas fehér mezőkre írok, hol angyalom biderednek, s ezekben téli estéken szobámba költöznek a szélkorbácsolt a hámok. Álmos orratok döcögnek, valami elhagyott mezőn, csókjaim nincsenek már bennünk, elhallott anyák mutatják az utat,
az erdő a tocsogó zsombév, az útszél is író Krisztus a kereszten. Utazunk, az ablakon jégvirág füllett párával teli, messze távoli hegyek, folyók és csillagok. Utazunk, hitet találunk, ha azok tükrök összetörnek. Távolodik a zajló világ, ez a furcsa maszkokkal teli, majd a kitárt kar, és most hívogat a kereszt. De közben hozzád csinálok. Most hallgatok is. Az ember néha nem kelleti magát. Kell a csend, kell a jótékot burok, alkonyat felé gyermeki szemekkel, mozdulatlan a lélek burok. Állóra hajtod most fejed, elaltatod az esti szelet, míg felringanak a csókok, ölelések. Ez a végtelen. Oly gyanútlan szép napok lángjai lobognak láthatatlanul. A város megrekedt füstjét tépek foszlányokban teleli a szél. Most vaksötét az éjszaka, én mellé lopozom, mint az égperemére kívülő csillag. Egyre csöndesebben az utolsó fény is ellobban, sok furcsa vers rakatol, és most szólnék, de rajta kívül nem lesz, aki értse. Ezért lebontom a csendfalakat. Jönnek, csak jönnek. Jönnek ezek a folytott szavak. Lassan fehér ramattal lesz az ég. Arcodat viszem most magammal, mert örökké tart ez az álom. A másik elbeszélésem ebbe a könyvbe egy mai modern történet az internet világában. Ebből egy kis bevezető rész. Jeanette épp csak ismerkedett még az internet világával, egy hete készített magának levelező fiókot. Senki nem is tudta még, hogy most már e-mail címe is van, és tud levelezni. Ekkor kapott egy levelet. Üdvözlet a nagy vizen túlról, írta az ismeretlen. Semmi más. Na de mégis honnan? Melyik nagy vizen túlról? Az e-mail címből nem lehetett kivenni, ki is írta. Jeanette-t űzte a kíváncsiság, s válaszolt a feladónak, kérdéseket téve fel, ki vagy, honnan tudod az e-mail címemet. Jött is a válasz. Elnézést kérek, de a sógódőmnek küldtem az üzenetet, s mint látom, az e-mail címed első fele ugyanaz, mint az övé, csak a szolgáltató más. Hát így kezdődött. Akkor még nem derült ki, hogy a levélíró egy külföldre szakadt magyar férfi, aki már több mint 30 éve Kanadában él. Ez csak jó pár levélváltás után történt meg, mert olyan rejtélyesen és csavarosan írt, hogy Jeanette hol kuncogott, hol megmosszalkodott. De ettől többet nem is nagyon állít el magáról a férfi, azon kívül, hogy Gabrielként írta alá a leveleit. Jeanette életének éppen abban a periódusában volt, amikor nyitott a világra. Minden érdekelt, ami új volt számára, megismerkedett az ezotériával, kipróbálta a tüzőjárást, ami fenomenális élményt nyújtott neki. Próbálkozott szientológiával is, eljárt pár tanfolyamra, megtanult auditálni. Még évek múlva is emlékezett arra a csodálatos élményképre, amikor önmagát látta az anyja méhében még magzatként. De ezzel is csak addig foglalkozott, mint érdekelt a téma. Fogékony volt minden ismeretlen külső ingerre, és ebbe az állapotába csöppent bele Gabriel az ő különleges titokzatosságával. Hazatérés. Tornyok elfáradt harangjai szólnak valahol a közelben. Gyermekkoromban, évek távlatában egy szelesebb téli időben születtem egy délutáni órán. Azóta tudom, mindig fogva tartanak a sultanú emlékek. Előttem mindig a víz, a végtelen, a kék tenger. A szobák öles falai, és bár divatja múltak álmaim, hamvas ízek őrzik kedvesen csokjait. A csillagéveket és az üvegszínokat ebből a világból. Néha imádkozom is, hagyd meg uram, hagyd meg nekem a szerelmet. Szerelmet a szívben, akart, amíg élek. Majd jobban később, amikor írni kezdtem, éltem a toll szárnyalását. A papírlapok felett lebegtek a betűk, tisztán, csak szavaim zuhanó repülésben zuhantak, hittem mi mindig, amikor csókoltunk akkor is, amikor ölelkeztünk. Most imára kulcsolunk ezen, és gyöngyként gurul bennünk az idő. Ön csak szavak ezek. A kékség kozmikus ölelésében összetört most a csönd.
a párás alvóra forduló ért. Közben átkarulnak felgyorsult éveink, egy hang kísér az úton, s éjszakai szemek követnek ebben az időtlenségben. Most meg látom a megsebzett szárnyú madarakat. Hány mondat s merész szavak foszlanak csak, arra gondolok, hogy mennyi bennünk a ló. Állandóan leltároznom kellene az átálmodott, törteli oldas éjszakákat, hisz mi fánk az idő. Az asztalnál életem morzsát söpörgetem, mert csikordul bennem a vágy, s titokban boldogtalan a világ. Ezer darabra hull bennem a ma, a mai nap s a tegnap is. Éjszakák szünetjele koppan álmaimban. Sarkig kitárva ez a szív, a testtársi múl a hullám törő pűre. De holnap kielőnült a szavak helyét, hogy ne mosodjon közénk a feledés. Mert vetetlen ágy a gondolat. A folyó tegnapi avart most, és nélkülen fagyott szavak. Levélszekrényünkben. Idáig, amit felolvastunk nektek, ez tényleg igazán két világ volt, felvásban hallgattátok. Az utolsó részben álmaik ciklusból, amelynek az alcím, hogy egymásért csak egy év állni. Ebből a versekből olvasunk fel nektek. Szigény nagy Erzsébet, országúton. Aszfaltot falnak a kerekek, egyenetlenek párhuzamában. Derékba törik a csend. Kint rend uralkodik a földeken, enyészet indul a fák alatt, már az ősz alatt. Elmenekbe nézem a kormányt ölelő kezedet, az este még rajtam remegett. Tudom, már nem lesz semmi baj, mert összesimultak bennünk a tegnapok, s a félek otthon, egyedül, nélküle, megidézem a szemedet. Bíborban, cégény nagy Erzsébetnek. Megáll a reggel, titokzatos kincsekre vár bennünk az ébredés. Vajon mit tartogat ma nekünk, hisz egy mesteri festőnkét rajzolja az ég, az égre vászlait. A szépség ismeretlen arc ez. Most a csöndben szökött felhőket kelget a reggel. Ránéz egy álom szemedben egy kiáltás, egy ébredés, kezed kezem után kutatva. Bíborban hagyod az álmot, hogy örökké legyen, a tenger is nyugodt, ma sírálja egy sentemeti. S ebben, ebben a tanultlan csendben csak a reggel halk üdemény szó, halkan, mint hullámok a fáradt köveknek ütődve. Szigény nagy Erzsébet, időköz. A távolság útvesztőjébe kerülünk, mint dervisek. Körülöttem nyitott tenyerű nappalok suhannak, számháborút játszva az idővel. A vágy egyre erősebb, égyőt lepedőink illatát szélrepíti a messzeségbe. Zaklatott éjszakák szabdalják rongyossá álmainkat, de mi szállanként szőjük össze újra és újra, belerendezve saját csillagrendszerünket. Krisztus kereszt, egy új céli magát, tisztelés a mesterek előtt. Az éjben sötéten áll a kereszt, mint a Golgotán. Belebozzong a kereszt a kalapács ütései nyomán. Majd jön a vándor, megáll, felnéz, csak szögek, csak csonkaszárnyú angyalok állnak ott. Vigyáznak, árván makányosan, a reggeli szürkületben csak vízcseppek remegnek a hulló leveleken. De a vándor csak áll, vár, és előtte dodogó szavakkal imákat keres. Hogy mondjon valamit, valamit, talán csak szavakat. Mert holnap te simára koptatom az imányos sorozatát. Maradok pedig itt ebben az évben, ahol tisztázatlan minden szó, mozdulat és érintés. Egyre vastagabb ez a csend. Bennem most beszélő jelen van, ajtót nyitok rád ebben a világban. Egyszer már 30 ezüstnél talattalak, csupa csodálkozás volt szemedben, s nincsen határ, megtaláljalak, mikor kereslélek. Hosszú napok és tárgyakosonnak közénk.
A mesztelen éte magammal cipellek, mester. Ma nem is tudom, se nyugtam a szavak helyén, csak szélsűvít. Míg én elnémolok, évek jöttek, éjszakák és nappalok, ahogy kerestem benned a vigaszt, az idézhetetlent. Én ablak leszek feléd, hogy úgy lássalak a megtalált úton. Már semmi nem bánt, a te szökevényed vagyok. Átölel a fény, majd holnap rád borulok, székem egyszer majd üresen tátunk, vagy a kereszt is, és egy cédrus öleli át ezt a csillagot. Éjszakai neszek. A sötét szobában égyűr takarom lebben, redőjében álomjáró angyalok időznek. Szekrényemben ölelkeznek a kabátok, a szekrényhajtó féltékeny az ecsel, s ettől a növények riadtan levetik régiesek könnyű leveleiket. Valahol suttogás hallik a panel falaiban. Kintről behaladszik a szél monoton beszélgetése. Jó lenne tudni, miről mesél, de csak a fejemben zakatoló gondolatokat figyelem, ahogyan kivetülnek a képzeletem pillanatára. Mértek és kérdőjelek már nem láthatóak. Csak az igaz, őszinte szavak ragyognak a képzelt vászon. S mielőtt elalszom, még látom, ahogyan ott állsz féltől, szerelmes szemeiben saját csillagrendszerünk. 25. születésnapomra. Szobámban a szerelem hideg tárgy, jelmezét levetve egy pusztuló arc. Csontfehér virágok az emlékezetben, január naptáron betűj fel szemben. Ébredés. Peron szürke végtelen. Beszélgetünk, mint folyó partjai. Csendlevél halotti verejték a szó, mellünkön éjszaka csillagai. Elkésett szél, végtelen szerelmünk véres levelői. Kendő helyett az ágyékodra én szeretni, hogy látogjam megvetetlen éjszakáimat, az erejteltáin át, az ajkak teraszán át, öled, szikla berevénk. Metamorfózis. Éjszakai denérés ugranás az eső, a fák gnóm árnyékén kivetülnek a szemközti ház falára. A sötétség éhes gyomorként bekeveredzi a csillagokat, és mint látását vesztő öregember a sarki lámpa. A magány lassan ringatózik takaromban, mint üres csónak a szürke vizeken. Vajon hová tart? Belsőmben eluralkodik a csend, ettől átlépek egy másik világba, ahol súlytalanságom másodlagos. Csak a szívem ütemes dobbanása jelzi, hogy még élek. Holnap a hajnal bér bíborában lángolni fog a reggel. Köszönjük szépen! Köszönjük!